50 éves lesz Mága Zoltán, hatalmas dobásra készül idén a világhírű hegedűművész. Ott voltunk a Dupla Teltházas újévi koncertjén, percről percre követtük az eseményeket, megmutatjuk az öltözőt, a főpróbát és a fellépés előtti feszült perceket is. Emelem poharam békére, a szeretetre és az összefogásra. Boldog új évet Magyarország, boldog új évet Európa! Egészségünkre! 26 000 emberrel kocinthatott együtt a Dupla Teltházas újévi koncertjén Mága Zoltán. A Liszt Ferenc díjas hegedűművész immár 16. alkalommal rendezte meg a szinte már hungarikumnak tekinthető eseményt. Az est fő üzenete a béke és az összefogás volt. Európa egyik legnagyobb újévi koncertjére a világ több mint 20 országából érkeztek a vendégek. A közös kocintásról Zoltán személyesen gondoskodott, ugyanis megvendégelte a közönséget a békesség vörösborával. Amikor egy évvel ezelőtt itt álltam, azt kívántam, hogy a 2023-as év hozza el a szeretetteljes békét és a valódi összefogást, amelyre nem csak hazánknak, Magyarországnak, hanem egész Európának és a világnak is nagy szüksége van. Hogy minden ember találjon megnyugvást, és töltse be a szívét a szeretet, és a fegyverek örökre némuljanak el. Ha most egyetlen kívánságom lehetne, azt kérném, hogy legyen végre béke a Földön, és szeressék egymást az emberek. A gondoskodás felelőssége vallástól független. Minden tőlünk telhetőt meg kell tennünk egymás védelmében. A színpadon Magyarország színész legendái, a nemzet színészei. Mága Zoltán évről évre kápráztatja el a közönséget virtuóz hegedű játékával. Akik nélkül viszont nem lenne teljes az est, azok a vendégművészek. Idén vele együtt ünnepeltek a nemzet színészei. Molnár Piroska, Udvaros Dorottya, Lehocki Zsuzsa, Bodrogi Gyula, Szacsvai László és Cserhalmi György. Továbbá nemzetközi hírű művészek is, és a hazai könnyűzenei élet kiemelkedő alkotói is. De ne szaladjunk ennyire előre. A délelőtti órákban járunk, ahol javában zajlik a főpróba. A nagyszabású produkció rendezői feladatait idén Szente Vajk látta el. Amikor jöttek próbálni a nemzet színészei, ezek a színész óriások, akkor ez persze fantasztikus volt a találkozás velük, másfelől pedig ámulva néztem, hogy milyen hihetetlenül felkészültek, milyen hihetetlenül professzionálisak. Vajk szavait idézve valóban felbecsülhetetlen érték az, amit ők az élen járó legendák képviselnek. Mivel ezt már többször csináltuk több éven keresztül, igazából nagy meglepetés, az embert nem éri, és mégis meg tudunk lepődni. Ez hatalmas, nagy színházat, mert ez most színház, hogy kétszer megtölteni ennyi emberrel. A budapesti újévi koncertgála díját 2024-ben Molnár Piroska, a Nemzet Színésze címmel kitüntetett Kossuth és Jászai Mari díjas magyar színésznő, érdemes és kiváló művész, valamint Cserhalmi György, a Nemzet Színésze címmel kitüntetett Kossuth és Balázs Béla díjas magyar színész, érdemes művész kapták. Cserhalmi Györgynek ez a fellépés a megszokottnál is különlegesebb volt. A legenda ugyanis 6 éve nem állt színpadon. Az a helyzet, hogy minden színpadra lépés megtisztelős. Én 6 éve nem voltam színpadon, úgyhogy nem nagyon fogom tudni elmondani ezt az érzést, mert ennyire nagyon régen nem izgultam. Ám 2024-ben nem csak az újévi gála koncert díját adták át. Hölgyeim és uraim, 2024-ben az év mecénása díjat kapja a Révész csoport alapító tulajdonosa, Révész Bálint. Mága Zoltán új díjat alapított. Az év mecénása díj átadására idén először került sor, amellyel támogatói felé fejezi ki köszönetét. De nem csak a színészóriások színesítették a koncertet. Aki tovább emelte az est fényét egyedi és utánozhatatlan hangjával, az a könnyű zene királya, a Liszt Ferenc díjas magyar énekes, Charlie. Boldog vagyok, hogy az új évet így elkezdjük, és egy ilyen világszínvonalú produkcióban részt vehetek. Egy ehhez
ehhez hasonló grandiózus est műsorvezetőjének lenni meglehetősen emberpróbáló feladat. Az, akinek ez mégis sikerült, a sokak által kedvelt magyar színésznő, Liptai Klaudia. Én mindig izgulok. Lényegtelen, hogy 20 ember ül lent, vagy 26 000 ember ül lent, de azt gondolom, hogy ez a nézők felé egy tisztelet. De az, hogy az aréna színpadán az ember ott áll, és 13 000-en nézik egyszerre, az egy nagyon nagy felelősség. Ezek pedig már a színpadra lépés előtti utolsó pillanatok. Sikerült pár kilót leadnom. Végül a zakó is felkerült. Még néhány ellenőrző vonóhúzás a nagy becsben tartott hangszeren, majd irány a színpad. A fergeteges show nem lenne egész Mága Zoltán két kiemelkedően tehetséges gyermeke nélkül. Fia, ifjabb Mága Zoltán a világ egyik legnívósabb zeneművészeti egyetemén, a New York-i Juilliard Egyetemen tanul. Idén többek között példaképével Shlomo Mintz izraeli hegedű virtuózzal együtt állt színpadra. Ám nem csak fia, a hegedűművész nagy büszkesége. Lánya, Mága Jennifer, a 2019-es év Budapest dal versenygyőztese ismét elkápráztatta mind a 26 000 vendéget bámulatos hangjával. Jennifer idén édesapja misszióját követve a békéért énekelt. László Budapest Sportaréna tehát idén is kétszeres teltházzal ünnepelte együtt az új évet Mága Zoltánnal. A délutáni koncertnek azonban volt egy különlegessége. Körülbelül már 10 éve járunk erre a koncertre, és nagyon szépen köszönjük Mága Zoltánnak, mert ugye mi a katasztrófavédelemnél és a rendőrségnél dolgozunk, hogy lehetőséget biztosít arra, hogy minden évben eljöjjünk és megnézzük ezt. Délutáni előadásunkon az egészségügyi és a rendvédelmi dolgozóknak, valamint a pedagógusoknak köszöntünk meg önzetlen munkájukat. Azoknak a hétköznapi hősöknek, akik a haza és a magyar emberek szolgálatára tették fel az életüket. Dr. Merkeli Béla, Széchenyi díjas magyar orvos, a Semmelweis Egyetem Városmajori Szív- és Érgyógyászati Klinika igazgatója már el sem tudná képzelni az új év első napját Mága Zoltán koncertje nélkül. 3 éve járok rendszeresen, akkor talán emlékeznek, a Covid elleni harcban kiemelkedően helytált egészségügyi dolgozóknak ingyen lehetett jönni a koncertre, és akkor én is elkísértem őket. Azóta nem tudom az évet úgy kezdeni, január 1-én, hogy ne üljek el erre a nagyszerű rendezvényre. Gyönyörű, virtuóz muzsikát, magyar dalokat, nemzet színészeit láthatjuk itt. Mága Zoltán hegedűjátékát világszerte hallhatták már. A hegedűművész játszott már többek között királyoknak, pápáknak, világsztároknak. Néhány hete azonban egy rendkívüli eseménytől volt hangos a világsajtó. A hegedűművész óriási sikert aratott New Yorkban, amikor Donald Trumpnak zenélt a Republikánus Klub hagyományos évzáró gáláján. Megtiszteltetés és felemelő érzés volt az Amerika 45. elnökének, Donald Trumpnak játszani. A koncert után beszélgettük az elnök úrral, aki üdvözletét küldte Magyarországnak, és boldog új esztendőt kívánt a magyar embereknek, vagyis önöknek, hölgyeim és uraim! Mága Zoltán az új évet pedig egy hatalmas bejelentéssel kezdte. Nagy örömmel jelentem be, hogy a jótékonysági missziót folytatjuk idén is. A mai nappal elindul az 50 év 50 koncertsorozaton. Elmegyünk Magyarország számos nagyvárosába és sok kisebb településére is, hogy a magyar zenei kultúrát népszerűsítsük, és egyben a koncert bevételéből segítséget nyújtsunk elsősorban beteg gyermekeknek és kórházaknak. A jótékonykodás tehát még sok-sok koncerttel folytatódik a rajongók legnagyobb örömére. Magyarország egykori köztársasági elnöke, Schmidt Pál állandó vendége Mága Zoltán újévi koncertjének. Büszke vagyok rá, hogy egy kivételével mind a 16 alkalommal itt lehettem. Csodálója vagyok művész úrnak, így mondom Zolinak, mert jó barátságban is vagyunk. Ilyen kicsi kora óta a gyerekeit is ismerem. Hát egy nagyon jó szándékú ember. Azon kívül, hogy nagyon nagy művész, hát ezt lehetett hallani és csodálni, a hegedű játékát, de a jó szándékát, az állandó segítőkészségét, azt csak csodálni lehet.
Varga Mihály, Magyarország pénzügyminisztere, szintén az első sorban nézte végig a hegedűművész koncertjét. Szerinte Mága Zoltán újévi koncertje már Magyarország egyik védjegyévé vált. 16. éve csinálja Mága Zoltán ezeket az újévi koncerteket. Ez most már egy brand, egy márka, egy termékké vált, és Budapestet nem csak arról ismerjük meg, hogy fantasztikus helyei vannak, nagyon jó vendéglátó vagy szórakozó helyei, hanem arról is, hogy van egy újévi koncertje. Nem túlzás azt mondani, hogy Mága Zoltán és a fellépő művészek bravúros előadása 16. alkalommal is ugyanannyira elkápráztatta a közönséget, mint legelőször. Ne feledjék, a világhírű hegedűművész 2025-ben is várja a nagy érdeműt újévi koncertjén. Boldog békés új esztendőt kívánok a TV2 nézőinek!